Sziasztok, én Misi vagyok, és ebben a videómban szinte a legjobb szervert szeretném nektek bemutatni, ami a Horizont MC. Igen. Hát ez a szerver, ez tökre jó. Bírom, nagyon jó. Igen, és hogy most itt még bemutassak nektek valakit. Ez a tesóm, a Martin, aki itt van mellettem. Hello! Ő is benne van a videó, és benne van a játékban most jelenleg. Elég este van, és most nincsenek fönt a szerverem. Hogy hazamenjek, de azért elég sokan, nem mondom, hogy nagyon sokan, de elég sokan fönt szoktak lenni a szerverem. Tehát ezzel is mondom nektek, hogy gyertek a szerverre, az IP az lent lesz a linkben. És igen, hát vannak benne warpok. Az a baj, hogy így most nem tudom nektek megmutatni, mert fogom az egyik kezembe a telefont, hogy vegyem. Martin, légy szíves, most nem. Gyere, fogd meg a telefont, hogy meg tudja mutatni. Aztán majd elteleportálok. Köszi. Na, itt tartsad, látszódjon. Na, tehát akkor most ha megtartsa nekünk a Martin, akkor így most már látjuk. Hát először is ugye itten elég sok minden van, pedig csak most nyílt nemrég a szerver, tehát már itt vannak elég sok warpok is. És hogyha ide a chatbe rárakja így a kamerát, akkor nézhetünk egy olyat, hogy warp, tehát annyit beírtok, hogy per warp, és akkor ha véletlenül leírom, akkor az azért van, mert sötét van, és nem látom. Per warp, és akkor itt már elég sok warp van. Hát még ennek a szervernek annyi a tulajdonsága, hogy na, tehát annyi, hogy elég jó, jók az adminok, kedvesek minden, hogyha szeretnéd, akkor segítenek is szerintem, mert mondjuk én is admin vagyok, és én, hogyha kéred, akkor segítek. De olyat ne kérjetek, hogy adoljak cuccot, vagy ilyesmi, ilyet nem fogok. Tehát ilyenért, hogyha ezzel nyaggatsz egész nap, akár, hogyha megkérdem mondjuk a tulajt, akkor ezért bant is adhatok érte. Tehát ezzel ne nyaggassatok. Van per warp fatelep, és van per warp bánya, elmentek és bányáztok. Hát még annyi, hogy tehát jó a szerver, nyugodtan kérhettek segítséget, segítünk, amivel csak tudunk. Rangokat azt még én megmutatnám nektek, beírjátok, hogy per warp rang, mindjárt befókuszál a kameránk. Igen, per warp rang. Hoppa. Nem tudom, ilyenkor mindig ezt szokta csinálni. Per warp rang. Na most mi van? Ja, a rangok, bocsánat. Gyors a szerver, lagmentes, érdemes rajta játszani, mondom, a link az lent lesz. Ide az van írva, hogy nem látnátok, hogy a rangok 3 hónapig tartanak. Ha örökre szeretnétek, 2-szer annyiba kerül. A rangok 3 hónapig tartanak, és most nem tudom, mi nyomtam meg. A VIP az 1016 forint, és ha örök rangot akartok, akkor az olyan 3050 forint körül lehet, vagy valami ilyesmi. TAG Plus-nak a tulajdonságait tudja, a Game Mode C, vagyis a Game Mode Kreatívot tudja, és a Free Ball, az a tűzgolyó, meg a a tűzgolyót tudja, meg arra ennyi. Van egy olyan jó, hogy Pro Gamer, ez a legdrágább, 5080 forint, ugye, hogyha örökre akarjátok, akkor az 15 000 forint. Körülbelül tudja a TAG Plus, a VIP, és tud repaír dolgokat megjavítani, meg tudja javítani dolgokat, és még tud torozni is. Ugye azt tudjátok, hogy mi szerintem. Van egy olyanok, hogy a TAG Plus, ez a legolcsóbb, 508 forint, és hogyha örökre akarjátok, az 1500 forint körül van.
Van olyan, hogy per het, az a kocka fej, tehát egy blokkot fel tudsz rakni a fejedre, a per EC az pedig virtuális chestet jelent, oda tudsz pakolni még, hogyha tele vagy, és a per tor egy villámcsapás. Hát akkor szerintem nagyjából ennyi is lenne ez a dolog, ez az egész Horizon Craft. Lent lesz a link, gyertek sokan, tényleg jó szerver, én imádom. Mondom, sokban segítünk nektek, sok warp lesz, minigame, minden, ami kell. Van warp telek, tudtok építeni minden, és piac is lesz. De akkor ez a videó az ennyi is lett volna. Iratkozzatok fel, like, komment, minden, ami kell. És mondom, gyertek fel, az IP lent lesz. Sziasztok!